pushing the magic button. So please speak slow and record not it. too fast. Be excited, get excited, but not too excited. Recording in progress. Okay, welcome everybody to Jó our estét kívánok, szeretettel Wednesday köszöntök mindenkit a International szerdai webinar. nemzetközi szemináriumon. This Hallatok is a engem, call magyarok? that we do every week. Ez egy olyan hívás, köszönöm szépen, amit I minden appreciate héten you being here with megteszünk. us. Nagyra We don't have értékelem, one hogy of itt our vagytok velünk. interpreters today, Ludmilla. Jelen pillanatban Ludmilla She nincsen, informed köztünk az us olasz tolmács. she'll be on vacation, but Nyaralását she's going tölti, to get the de transcript megkapja recording a after this, felvételt, and és le then fogja fordítani. she's going to translate it and send it out to everybody. Okay, És mindenkinek el fogja those of küldeni. you who are members, Italian members. Okay? Ezt az olasz társainak mondtam. And let me see what I want to do here. Okay, so Akkor nézzük, mit is fogunk ma csinálni. this is an interesting Ez egy nagyon discussion we're gonna érdekes have today. beszélgetés And lesz by the ma, way, the reason why we do this, most azért of my tesszük time and ezt, mert energy is spent a legtöbb időnk és on, energiánk helping you arra understand megy, hogy segítsünk what you can nektek do megérteni, hogy mit to tudtok have a tenni, better quality of hogy jobb life életminőséget through health. tapasztaljatok, And a lot of és jobb that egészséget. is lifestyle. The things that you do every day that Minden impact bele your health. tartozik ebbe. Az életmód, And minden we use hatás, ami ér technology, benneteket, Olympic Arts bennünket. technology. És itt van I use természetesen that, I a love it. limbikák It's, technológia, amit it's one of those használunk mindannyian. competitive Az tools, egyik alternative tools that I legversenyképesebb use to lehetőség have az a alternatív competitive egészség edge terén. in terms of health and nutrition. And I'm going to get into that today. Ebbe is bele Because fogunk the research that I pillantani. do, and I've A been doing kutatás, this amit for, végzek, 40 plus ezt years, több mint 45, 40 éve 46, 7, somewhere in there. végzem, 45-46, így valahogy. And my research is on the A physical kutatásaim a aspects of our fizikai reality. aspektusára The vonatkoznak a things that valóság. scientists and Azok a doctors dolgok, amiket a have kutatók, discovered orvosok throughout the world felfedeztek a that have világból, an impact, hogy both for hatással good and vannak, not so good, akár on the jó, body. akár nem annyira jó And hatással it's vannak a with that szervezetünkre. knowledge that I Ezzel a tudással, harvest amit from that megszereztem ezen information információk to provide to alapján, you, and it's easy adom, using továbbítom our nektek. quantum health Nagyon technology könnyű használni ezt a to kvantum technológiát, duplicate hogy those physical duplikáljuk azok a formulas fizikai in formulákat energy information form. energia információs formában. Energy is Mert everything. az energia valójában in our minden. reality, there's nothing Minden a physical. világunkban It's a energia, semmi matrix nem kind of a fizikai. concept. And Mint so a Matrix. I believe we're dealing with Úgy gondolom, hogy ezzel lowest foglalkozva common denominator of how to az, hogy hogyan solve problems with our oldjuk health. meg a And this problémákat az quantum egészség terén. Ez egy gets to kvantum that lowest eszköz, common denominator that we have. Now, nagyon hatékonyan tud működni. Megosztok veletek információt egy kéziratról, vagy hát egy ilyen átiratról, amit egy rövid idővel ezelőtt kaptam. Több mint a felét elolvastam már. Lehet, hogy a jövő héten már meg tudom mutatni, mi van ebben. Hogyha még nem fejeztem be, a jövő héten már valószínűleg be fogom fejezni. Egy olyan helyen vagyok jelenleg, ahol használják ezt a tréninget 4 ember, vagy emberek számára, és csodás eredmények történnek a gyógyulás terén. Kíváncsi vagyok rá, hogy érik ezt el. Várjátok meg, amíg befejezem ezt a könyvet, és meg fogom veletek osztani. Applikációja a technológiánknak, amit használunk, úgy gondolom, hogy nagyszerűen működik, de biztos vagyok benne, hogy van valami kapcsolat a mi eszközünkkel és a között, amit ebben a könyvben olvasok. A technológia lehetővé teszi számunkra, hogy energia, információhoz hozzájussunk. Annak érdekében, hogy a beépülését azoknak a fitokémiai anyagoknak, tápanyagoknak a szervezetünkbe segítsen. Ez a legnagyobb előnye talán, amit ad, és azt is gondolom, és magam is így tapasztaltam,
hogy a technológia lehetőséget ad arra, hogy az ősi intelligenciánkkal, spirituális eszenciánkkal, tudatalattinkkal kapcsolatot teremtsünk. És ezt úgy teszi, hogy ebből a könyvtárból, amit a rendszer ad, ki tudja választani a hangunk alapján azt, amire szükségünk van. Legfőképpen. Aktuálisan. A prezentációnk címe, amit odaírtam a hírlevelembe is, ezt minden vasárnap kiküldök. Titkos fegyver a gyulladás ellen. Tehát ez a mai témánk. Mielőtt beleugrunk a fő témába, először nézzük a hírlevelemet, és természetesen mielőtt ebbe belekezdünk, ha megvan neked a hírlevelem, akkor láthatod, mivel kezdődik a nyilatkozatommal. Az az információ, amit megosztok veletek, nem került az FDA vagy bármilyen más szabályozó szervezet ellenőrzése alá. Nem szándéka, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, gyógyítson, vagy megelőzzön bármiféle betegséget. Kérlek, fogjátok ezt úgy fel, mint kommentár, vélemény, ami a személyes tapasztalataimon alapul, és ahogy én a tudományt jelenleg látom. Ez az információ kizárólag oktatási és információs célokat szolgál. A nézeteim nem helyettesíthetik a professzionális orvosi tanácsot, a diagnózist, a kezelést. És természetesen ne hagyjátok figyelmen kívül a professzionális orvosi tanácsot, vagy ki is tekedjetek keresni az alapján, amit itt hallotok. Tehát mindent megteszek, hogy pontos információkat osztok meg veletek, de nem tudok felelősséget vállalni az esetleges hibákért. Információkat osztok meg kutatóktól, orvosoktól, mindenhonnan a világból. Rengeteg van ezekből, mindet soha nem tudom megosztani, csak csemegézek belőlük nektek. Mint ahogy ma is, egy órával ezelőtt, a webinár előtt egy órával kaptam egy nagyon érdekes dolgot. Nem volt már időm végigolvasni, de a lényegét elolvastam. Szóval erről is fogtok egy picit hallani. Mert hogy megerősíti a mai témánkat. A titkos fegyver a gyulladás ellen. Ahogy a hírlevelem vége felé nézek, adtam ismét 10 új infobusztot a személyes könyvtáramból, amit az évek során alkottam. És ezeket rendszeresen küldöm nektek, hogy be tudjátok építeni a saját személyes könyvtáratokba. Sok-sok variáció van ezekben, hogyha kerestek valamit, amit szeretnétek megoldani, jó nagy méretű könyvtáratok áll majd rendelkezésre, hogyha ezt beépítitek. Szóval megosztom veletek azt, amit én teszek, és hogy miket tapasztalok, azt is elmondom. Az első infoboost, ami információs formában van, nem
one of the 10 that I'm nem, providing. It's an nem additional egyike one. a 10-nek, It's a revised version ez egy of something frissített fits into változata our valaminek, conversation today. ami pont It's beleillik a mai called témánkba. anti-inflammatory formula. Tehát And gyulladás it has a ellenes formula. revised És ez in frissítve lett, parentheses. Okay. And why I revise that is és miért kellett ezt because it frissíteni? fits into Mert what I'm doing. beleillik Okay. abba, amit pont most csinálok. So let me say, I just realized, do I have, Rájöttem, hogy van, okay, I thought maybe that went off the air for a minute, but I didn't. Okay. In any event, minden esetre, I've revised this because I've added something to it. In fact, tehát azért frissítettem, mert hozzátettem néhány there's some összetevőt, other things I probably should add to it, és because lehet, hogy még they're továbbiakat new is that fogok just came across my hozzátenni. plate. Az That's what I do. alapján, I amilyen go ahead információk and I folyamatosan érnek find és elérnek research engem. all the time that makes me want to revise some of my infoboosts. Ezt a többi infobusztommal is megteszem, mert amikor új összetevők jelennek meg, amelyek tökéletesen beilleszkednek ebbe a formulába, azzal kiegészítem. Szóval itt van ez a gyulladás ellenes formula. Miért fókuszálok most erre? Ez az egyik legnagyobb kihívás, ami éri az embereket, az emberiséget. Rengeteg betegség van, rák, szívbetegség, cukorbetegség, ezeket mindenki ismeri. De a legnagyobb kihívás, ami az emberekre nehezedik, az a nyugati orvoslás. Ez a number one, tehát egyes számú halálok. Az emberek nem tudják ezt, az orvosok sem tudják ezt. Nem tudják, hogy a rendszer, amiben ők részesek, igen nagy károkat okoz, tehát sok-sok embert megöl. Számomra, én megtanultam ezt sok-sok évvel ezelőtt, és az évek alatt ezt a tudományt be is bizonyította. Most még inkább igaz ez, mint bármikor korábban. Szóval miket is tettem hozzá ehhez a formulához. Hozzátettem az összetevőket, tehát például a progeszteron. Now, here's another ingredient that I want to add. Volt egy másik is, amit hozzá akartam tenni. That I'm going to, let me see if I got that in there. No, I didn't. Okay, because it came after the fact. One of the things I'm going to add in here is DMSO. We're going to talk about hozzá fogom tenni ezt a DMSO nevűt, ami nem más, mint dimetil szulfoxid. Ez benne van a könyvtárunkban is. Aztán van egy másik, amit hozzátettem, a Protox. A Protox, hogyha emlékeztek, ez az, amit tehát a kutatások alapján, amit sikeresen használnak, az oltás káros hatásai kivédésére. Sokaknak még mindig ott vannak ezek a tehát kapjuk folyamatosan ezeket az áldásokat a vízzel, a levegővel, az ételekkel. Tehát ezt is bővítem, fekete kömény olaj. Ezt fogom még hozzátenni, mert nem régiben kaptam erről információt. Egy tanulmány elmondja, hogy mennyire hatékony. Például, hogyha hólyak vagy húgyúti fertőzése van az embereknek. Ezek a fertőzések nagy része mikrobiommal kapcsolatos, gram-negatív baktérium.
Kezelhetik természetes dolgokkal is, de a legtöbben antibiotikumot használnak. És a legtöbbször megoldja a problémát ez. De vannak olyan baktériumok, amelyek furcsán viselkednek, és tehát rezisztensek, nem ellenállóak, nem tudják őket megölni. De vannak természetes anyagok, mint például az oregano. Nagyon hatékony, erőteljes. Akkor fekete köményolaj, nagyon hatékony. Ez is antimikrobiális. De van egy másik aspektusa is ennek, amikor az emberek, gyakran megtörténik ez, húgyhólyag, vagy hólyaggyulladástól szenvednek, vagy prostatagyulladástól. Sokszor, amikor tesztelik, nincsen benne patogén, hanem valami más van ott. További kutatások azt mutatják, hogy amit ez a probléma, élesztő okozhat ilyen problémát, élesztő fertőzés. Ugyanolyan tünetei vannak a betegre nézve, mint egy fertőzés. Természetes nézőpontból nézve azt fedezték fel, hogy az egyik leghatékonyabb összetevő, amit egy ember szedhet, hogy megoldja ezt a problémát, a fekete köményolaj. Fekete köményolaj. Szóval ezt egy jó pár formulámhoz hozzá fogunk tenni, mert ez ott kell, hogy legyen. És itt van. Anti-inflammatory formula, revised. Így van, tehát amivel indul az anti-inflammatóri, tehát gyulladás ellenes, a progeszteront hozzá fogom tenni. A másik rész, hozzá fogom tenni, másik tanulmány alapján, ezt is ezen a héten kaptam, ezt a DMSO. Korábban nem ismertem ezt, nem hívta fel magára a figyelmemet. Hogyha fizikai fájdalom van, tehát segít, hogy az összetevők eljussanak a problémás területhez. Ez az oka, hogy ezt az összetevőt hozzátettem ehhez a formulához, és hozzá fogom tenni. Ti is tegyétek ezt, hogy gondoljátok. Jó? Ez jó, hosszú, jó nagy formula, de nagyon hatékony. Ez a gyulladás ellenes. És akkor mi is a 10 formula a könyvtáramból. Az első prostata megoldás. Gyógynövények, amiket kutatások, orvosok, természetgyógyászok ajánlottak erre a problémára. Ezeket tartalmaz ez az indoboz. Ez is jó méretű. Következő a Protox. Nézzük, csak benne van a DMSO ebben. Nem látom. Nincsen. És nincsen fekete kömény sem. Szóval ezt a Protoxot is ki kell bővíteni a fekete köményolajjal. Ezek az összetevők hatékonyak abban, hogy segítsék megoldani az oltás problémákat, oltás károsodás hatásait. Néhányat ezek közül fizikailag is szoktam használni. Használom a formulát energia információs formában, és szeretek a kombinációt használni, tehát néhány fizikait is használok az összetevők közül. Még egy dolog. Következő az a légzés, légzőrendszer egészsége. Arra jöttem rá, hogy abban már ott van a fekete köményolaj. Igen, ott van.
Nigella sativa a másik neve. A patogének is megtámadhatják a tüdőt, többek között az élesztő is lehet rossz hatással. Az elég rossz, kemény történet. De az antibiotikumok, vagy a természetes antibiotikumok nem mindig vannak erre hatással. Következő a csengésmentes, ez azok számára, akinek fülzúgása van. Korábban nekem ez jelentett komoly problémát, most már nem. Volt egy ötletem, hogy miért volt ez. Valószínűleg gyulladás okozta az agyban, ami toxinoktól, mikróbáktól eredhetett, gombáktól, endotoxin, mikotoxinok. Szóval, hogyha olyan összetevőket kerestem ebbe a fülcsengésre kialakított formulába, amik segítségemre voltak. Például a fekete küményolaj, a DMSO szintén jól jönne ide, mert az is gyulladás csökkentő. És ha van valami olyan problémátok, amiről most a második részben beszélünk, a progeszteron lehet, hogy megoldást adhat, amikor meg akarjuk mutatni, hogy és akkor fogjátok látni, hogy miért ajánlom ezt a progeszteront, miért beszélek róla. Mert ennek is van gyulladás ellenes hatása, gyulladás csökkentő hatása. És aki ettől a problémától szenved, segítsünk neki. Úgy gondolom, nagyon-nagyon jelentős ez a probléma. Következő, shingle, gyógynövények vannak benne, bőr egészsége a következő. Ez egy általános formula, ami segít a bőr egészségét rendbe szedni. Néhány nappal ezelőtt a bőr egészsége ezzel a témával 8-9 különböző összetevőt találtam, amik segíthetnek szintén a kiütések, bőrproblémák esetén. Legalább 9 különböző ok lehet a bőrproblémákra. Ez a kiválasztó szervek problémája is. Tehát a bőr egészsége rengeteg okozhatja, rengeteg dolog, ami ez a bőrfertőzés oka lehet. A legnagyobb szervünk a bőr. A kiválasztó szerveink nem jól működnek ilyen esetben, amikor a bőrrel probléma van. De a hormon kiegyensúlyozatlanság is lehet oka. Az étrend, a mikrobiomunk, mindezek a dolgok, ezek a legjelentősebb okok, amik bőrproblémához vezetnek. Ez a formula itt energetikai módon segít, mert hogy olyan összetevőket tartalmaz, amit a kutatók hatékonynak találtak bőrproblémák esetén. Olyan 35 összetevőt tartalmaz. Aludj többet, ez a következőnek a neve. Ebből 2 is van. Amiről ma beszélni fogunk, az alvással is kapcsolatos. A progeszteron növeli a GABA termelést a szervezetben. És hogyha ez rendben van, akkor csodálatosan fogunk aludni. Tehát valami tesz, valami történik, ami ezt kontrollálni tudja. És a progeszteron mondom megint, nagyon nagy dolog, a kortizol szabályozás is. Hogyan történik ez? Meg fogjuk beszélni, hogy hogyan lehet ezt a problémát megoldani, és milyen kutatások mutatják a hatékonyságot. Következő,
Igen, két aludj tovább, vagy aludj többet formula van. Sleep more and sleep more. It seems like úgy tűnik, the back office wouldn't allow that to happen. I must have something else in there. valami, But these are two different formulas. tehát a nevük ugyanaz, de két különböző formuláról van szó, már csak ha méretét nézzük, akkor is. Igen, a második, az ott van az összes bifidobaktérium, az összes laktobacillus. A következő szuperimmun plusz segít nyilvánvalóan az immunrendszer egészségében. Fizikai gyógynövényeket is érdemes használni. Ha fertőzésed volt, az immunrendszeret lerongyolódik, és magas, tehát akkor az immunrendszer nyilvánvalóan nem tud 100%-osan működni. A szervezetünk rosszabbul működik, és itt vannak ezek a gyógynövények, amelyek segíteni tudnak ebben az esetben. Szuperimmun plusz, ez az Infoboost neve. A következő, The Fix, a fixálás. Ezzel is kutatásokat találtam. This is one of those ones maybe shouldn't even have sent it to you, but I created it for some reason. Valamilyen okkal ezt létrehoztam, most hirtelen nem is tudom, hogy miért, de megvan a jó okom arra. Most, ahogy ránézek, valószínűleg az összetevőket nézve, ilyen vírussal, influenzával, megfázással kapcsolatos lehet. Hogyha ilyen rákellenes, akkor ezt nem mondom, de ezt így nem ismerem fel. Inkább ez. Lehet, hogy ez is az oltással van összefüggésben, de ez egy korai változat lehet, de a proton az sokkal hatékonyabb. Szóval használhatjátok ezt is, de vannak ennél jobbak is. Jó, ez volt az egyik, amit meg akartam veletek osztani. Nem tudom, hogy tettem-e már erről említést, de a hírlevelünk végén azt is belékeltem, hogy hogyan csináld meg a saját makadémia dió tejedet. Ugye vannak dövényi tejek, rizs, mandula. Nem vagyok nagy rajongója ezeknek, de szoktam használni. A legjobb tej forrás a teljes tej, nyilvánvalóan a legelészült tejek, tehenek teje. Használtam ezt a formulát, és alkottam, csináltam is makadémia tejet. Nagyon jó ízű, nagyon tápanyagdús. És akkor itt van a hírlevelem, hogy hogyan kell ezt elkészíteni. Nagyon finom és hatékony. Tehát makadámdió kell hozzá. Édesítő az opcionális, nem muszáj. Lehet datóját vagy mézet tenni vele. Egy pici sót. Egy teáskanál vanília kivonat, 3-4 csésze víz, 1 csésze nyers makadándió. A javaslat, hogy áztatni egy éjszakán át, hogy kiengedje a jó anyagait. But nevertheless, it just makes it a better product. Okay. Csak így jó lesz. Aztán le kell szűrni, és az megmarad a tej.
desszertként is lehet használni, vagy desszert alapnak. És a hűtőben kell tartani, üvegben 3-4 napig eláll. Okay, now I've added some other additional information in here. További információkat is közöltem itt a hírlevelemben. Van 2 dolog. Általában többet szoktam, de most ezt a 2-t adom. Az első, 3-szor oltva, ez nagyon veszélyes, halálra ítélve. Mert ez sajnos ilyen nagyon kemény dolgokra képes. Itt van egy link, nézzétek meg, hogy gondoljátok, mindig vannak kutatások erről. Mert ott demonstrálják azokat az összefüggéseket, amelyekre rájöttek, és statisztikai adatokat is tartalmaz. És a következő, én tudtam erről már régóta, sok évvel ezelőtt hallottam már erről a DMSO nevű anyagról. Ez egy csodás termék. Dimetil szulfoxid ez a teljes neve. Valóban csodálatos termék. Miért említem annyiszor ma? Mert gyulladás csökkentő. Ugye a témánk a gyulladás ma. Szóval ez egy jó link, nézzétek meg. Csodálatos termék, nem drága. Az információs formában ott van a könyvtárunkban. Simán meg lehet vásárolni is. I have a pantry with all these kind of things. A Merkola cikke. Okay, now Jó. I want to share with you Szeretném megosztani veletek about what I discovered. A felfedezésemet. I believe, úgy hiszem, és azért választottam ezt a témát ma, hogy van, néhány héttel ezelőtt beszéltem a fibrinekről. Ez egy olyan mechanizmus a szervezetünkben, ami a sérült szöveteket, azokkal csinál valamit, tehát megvéd bennünket a károsodástól. A szervezetünk arra lett létrehozva. A fibrin, a gyulladás jó dolog, amikor az a célja, hogy valamit meggyógyítson, például egy törött csontból. Ez is a gyógyulás része, hogyha a fibrin hozza létre a gyulladást. De van egy folyamat, amit megfigyeltek, a magas kortizol szinttel kapcsolatban. A kortizol összefüggésben van a gyulladással. Ez rendben van, de sok ember a DNS-ében szenved kortizol szint, magas kortizol szinttől, ami nem kellene, hogy így legyen, nem kellene, hogy magas legyen. Ez abból ered, hogy stresszes életmódunk van, érzelmi kileng, érzelmi. Szóval szenvedünk érzelmileg. Negatív dolgokat tapasztalunk meg, negatív érzelmeket tapasztalunk. A hipnoterápiás időszakomban tanultam meg, hogy vannak dolgok, amiknek a lenyomata ott van bennünk, negatív dolgok, PTSD, ez a posztraumás stressz szindróma, és ezeket visszük tovább, meg hozzuk az előző életeinkből is, és ezek tárolódnak a tudatalattinkban. Valójában néhány évvel ezelőtt volt egy barátom, hipnoterapeuta volt ő is, aki kapcsolatba került a technológiánkkal. A szertet kezdte el használni. Azt mondta, hogy fenomenális. Kíváncsi voltam. Mit gondolsz?
mert about 6 megosztottam different ways I believe this can 6 happen. különböző módot, How hogy we ez can have történhet, negative hogy programming hogyan in our lehet negatív subconscious. programozásunkat And out of the tudatalattinkban. 6, one És of them was egy a past 6-ból life az előző experiences. életek And tapasztalásai. they told me És they azt believe mondták, that hogy úgy hiszik, hogy 90%-nál is több, ami az emberek érzelmi problémáját és egészségügyi problémáját okozza, az előző életek problémái. Amit nem oldottak meg, és áthoztak az új életükbe, ebbe a mostaniba. Hát még lehet, hogy 95% is volt az a szám. Na szóval végül, hogyha megvan a megfelelő teszt, és megnézzük, a magas koleszterin, kortizol szint van a szervezetünkben. Mit tudunk tenni, hogy csökkentsük a kortizol szintet? A kutatás szerint, egy nagyszerű forrásból szereztem ezt a kutatást, azt találták, hogy a progeszteron az egy olyan hormon, ez egy hormon, prekurzor, ösztrogén lesz abból, kapcsolatba lép a szervezetben a magas kortizol szinttel, és tehát így mederben tartja a kortizol szintet. Volt egy másik dolog, amit megtanultam, egy tény, egy másik orvostól. Ez az, ami egy órával ezelőtt jutott el hozzám, a progeszteronról és az ösztrogénról. Az ösztrogén, az én tapasztalatom szerint a progeszteron és az ösztrogén, amikor egy kutatóval voltam kapcsolatban, Dr. Lee-vel, abban az időben ő volt a legnagyobb kutatója ennek az ösztrogén dominanciának a nőkben, ennek a témának a kutatója volt. Amikor progeszteront használt, segített megoldani a problémát. És ő az, aki először megosztotta velem akkor, hogy a nyugati orvoslás rossz úton jár, amikor azt mondja az embereknek, a hölgyeknek, akik életmódot váltanak, és azt mondja az orvos, hogy ösztrogén bevitelre biztatja őket. Bemutatta, hogy ez nem jó dolog, és valójában ez rákhoz vezet. 20 évvel később derült ki, hogy igaza volt. 500%-kal nagyobb esélye van a mellrákra azoknak a hölgyeknek, akik ösztrogén dominanciával szenvednek. Tehát ösztrogén pótlást kapnak. Viszont a progeszteron, de egyébként minden más témában is ugyanez igaz a nyugati orvoslásra. Ugye a nikotinról is kiderült, hogy azt mondta a nyugati orvoslás, hogy toxikus, addig függőséget okoz, ez is hazugság. Mert hogy ennek is egy csomó jó hatása van, ami segít bennünket. Beszéltünk az ivermektinről, a fenbendazolról, és akkor itt van ez az ösztrogén, progeszteron összefüggés. Aztán itt van ezt a DMSO-t is démonizálták, tehát azt mondták, hogy nagyon rossz. Tehát valószínűleg kellene csinálni egy olyan prezentációt, ami ezekről a dolgokról szól, hogy mennyire rosszul kezel bennünket a nyugati orvoslás. Tudjátok, hogy nem vagyok nagy rajongója. Dr. A.P. Ő is elhunyt már, PhD-jét az ösztrogén témáról írta. Azt mondta, a kortizol a szervezetben növeli
tehát a seed oils. linolénsav, amikor sok olyan dolgot fogyasztunk, ami ezt generálja. A kortizol szintet irtózatos mértékben növeli. És azt is találta, hogy ha csökkentjük ezeket az életmódunk megváltoztatásával, és tehát valamilyen progeszteront használunk. Mit is jelent ez? Milyen progeszteron ez? Olajformában is. Ja, az ínyre lehet bemasszírozni ebben az olajformában. Csökkenti a koleszterint a szervezetben jelentősen. Azt is mutatja, hogy amikor megveszel, különböző formában lehet progeszteronhoz jutni. Én is kísérleteztem vele, nem drága egyáltalán, nagyobb van. $40 egy egész éves készlet. Egy egész éves készlet. Az enyémet én 30 ér vettem. Fontos, hogy hogyan használod. Erről is beszélni kell. A progeszterin, bemasszírozod az ínyedbe ennek az olaját. Ez a legjobb mód, hogy aktív progeszterin jusson be a szervezetbe. Ez sokkal jobb, mint a krém, amit pedig a bőrre lehet bemasszírozni. Dr. Lee azt csinálta. Igen, a villaróza krém az, ami Magyarországon lehetett valamikor kapni, nem tudom, lehetett, amit be lehet masszírozni. Néhány, tehát belsőleg is használják, gyógyszerré is vált, hogyha az ínyedbe bemasszírozod az olajat, tehát akkor nem minősül gyógyszernek, meg akkor sem, hogyha a bőrbe masszírozod a krémet. Ezt egy orvostól tanultam, ő adta ezt a tanácsot. Kísérletezett ezzel, és így találtuk ezt a nagyszerű módot a használatra. Egy másik kortizol csökkentő, tehát, ami növeli a kortizolt, az az érzelmi stressz. Negatív érzelmek és a stressz. Mindezek a dolgok kortizol termelnek a szervezetben. Tehát ezek a múltból jövő, akár múlt életekből jövő megoldatlan problémák. Ez azok. Másik ok, a súlyosabban, tehát a magas testsúllyal bíró embereknél. Náluk is magasabb a kortizol szint. Lehet, hogy rájöttünk. Meg fogok mutatni nektek tapasztalatokat a DMSO-val, kortizol, progeszteron, fekete kövényolajjal. Ez a 3 új dolog, amivel kapcsolatban a hétvégéig lesz tapasztalatom. Meg fogom mutatni a használatát is, és az eredményeket. Gondolkozom ezen, hogy nagyon gondolkozom a zeolitról, ugye klinoptilát is a neve, a másik pedig gondolkozok a másik nevén. I'll think about it here in a minute. But anyways, I've tried zeolite. Én használtam a zeolitot. This is a good stuff too. Jó cucc. And I've tried it for a while. I just didn't feel anything.
Okay, well, I got worse. Okay. De nem szabad túltolni. But it didn't move me. However, I've been using another ingredient, and I've stayed Használok away egy from this because másik there's research out dolgot, there, de most ettől távol tartom magam, mert volt egy másik that kutatás, shows ami that szerint this could be problematic. So I problémás stay away lehet. from it. But now I've come across these De other most doctors that találkoztam egy másik don't pay attention to tanulmánnyal, that research. aki It's azt all mondta, hogy ne garbage. It's foglalkozzál the azzal same a kind of research tanulmánnyal, they did in saying that nicotine's bad for you, or de ivermectin's bad for you. ugyanilyen On and on and on and on. vélemények vannak a nikotinnal, az ivermektinnel, a This product is fenbemazollal good for you, and kapcsolatban it's the is. most Tehát effective van, way aki ajánlja, to van, aki remove óva intől, aztán these kiderül, hogy toxins azért and intett heavy óva metals, tőle, mert hogy pont túl jó. nanotechnology, all that from the body. EDTA. Aztán itt van az EDTA. Ez is egy rövidítés. Folyékony verzióját találtam. Azt most használom. Csodálatos eredmények vannak. És ugyanakkor elkezdtem használni másféle módon is a nikotint. Ez egy tápanyag, ami zöldségfélékben is benne van. Kombinációja ezeknek fenomenális. Szóval lehet a ilyen szopogatós tablettát, nikotin pótlásra, vagy nikotinbevitelre, vagy rágógumit, vagy tapaszokat. Azt látom, hogy óriási eredmények vannak. Progeszteron, kortizol. Alapvetően, amikor progeszteront használsz, lefekvés előtt célszerű. Ha így csinálod, mondjuk fél órával lefekvés előtt. Ez az orvos azt mondja, csak egy kicsi kell belőle. 10 milligrammot vettem. Ezt a pici mennyiséget használod, 1/25-e egy teáskanálnak, vagy 1/50-e. Szóval rettentő pici mennyiség. Nem is tudok olyat mondani, hogy ezt mérni tudja. Szóval a legjobb az, hogyha masszírozod az ínyedbe. Két legyet lehet egy csapásra ütni ezzel. Azoknál a hölgyeknél például, akiknél az ösztrogén dominancia létezik, és a kortizol szint csökkentése érdekében. Szóval akkor csökkenti a kortizol szintet, meg szabályozza az ösztrogént. És ugye tudjuk, hogy az ösztrogén bevitel mellrák kockázatát növeli. Dr. Merkolából származik ez az állítástól. Minden esetre, amikor így használod ezt fél órával lefekvés előtt, semlegesíti a kortizol szintet a szervezetben, és növeli a GABA termelést az agyban. Miért fontos ez? A GABA az, amire szükséged van, hogy jól tudjál aludni. Szóval 3 dolog van, amit csinál. Azt mondom, rendben van. Akkor ezt kipróbálom. Ott van a könyvtárunkban. Miért fontos ez? Mindig megnézem az információs verzióját is a dolgoknak. Progeszteron, DMSO, fekete köményolaj. Egy módja, hogy megkapjad a
az információját ezeknek az összetevőknek a személyes meződbe. Nincsen garancia arra, hogyha beveszel, használsz valamit fizikailag, az el is tud jutni hozzád a sejtjeidhez. A tanulmányok alapján tudjuk, hogy tele vagyunk mérgekkel. És ezeknek a mérgeknek a kombinációjával. Ott van az ételeinkben, ezek blokkolják a sejt receptorainkat, a mikrobiomunkat, szóval nem tud beépülni a tápanyag a szervezetünkbe. Ez az oka, amiért úgy gondolom, hogy a technológiánk, amit használunk, megfigyelések alapján óriási eredményt tud hozni. Mi a legjobb, hogyha ezt el akarjuk érni, nézzük. Valamilyen oknál fogva, úgy gondolom, hogy ez érdekes tanulmány. Csökkenti a kortizol szintet a szervezetünkben, amikor visszafordítunk valamit, amit tanultunk, emberek, akiknek szüksége van, amikor a bélrendszerünk kibillen az egyensúlyából, akkor szivárgó bélszindróma lép fel. Akkor jó ételeket, egészséges ételeket fogyasztunk, akkor ez itt növeli a gyulladást. Hogyha ebben vagy benne, remélem nem, de hogyha ilyen jó dolgokat fogyasztasz, vagy gyümölcslét, például éveken keresztül, vagy éveken, heteken keresztül, emeli az energiaszintedet, az egészséges de meg lehet oldani ezt a problémát, és csökkenteni a kortizol szintet. A kutatás szerint csak 1-2 hét visszatér az energiát. Hogyan kell ezt használni? Nézem a dozírozást. 25-50 mg 30 perccel lefekvés előtt, 25-50 mg-nyi. Most a progeszteronról van szó megint. $40 egy éves adag egy ember számára. Én $30 is találtam 10 grammot. Hogyha megtalálod, segít a szervezetben, hogy az E-vitamin be tudja vinni, be tudjon épülni. Ezt ajánlják, ez természetesen benne van a könyvtárunkban, tokoferol, tokotrienol, alfa, igen, béta, gamma, delta. Évekkel ezelőtt, amikor orvosokkal beszéltem, tehát az E-vitaminokról volt szó, E-vitamin formáiról, és megtanította a különbségeket. Az E-vitamin, tehát a tokotrienol az a természetes forrása az E-vitaminnek, a tokoferol az nem. És ezért van a tokotrienol a könyvtárunkban, mert hatékonyabb és jobb, mint a másik. Néha lehet venni bioboltban is, segít az információ, használjad a tokotrienolt, ott van benne a GABA a könyvtárunkban, a progeszteron, megoldja a problémákat. A GABA segít a jó alvás elérésében. Erre pedig mindenkinek szüksége van. A progeszterin nagyon hatékony, amikor tokotrienollal van kombinálva.
működik, anélkül is, de attól még jobban működik. Aztán látjuk az eredményeket, lehet kortizol szint csökkentése miatt van jobb eredmény. Nagyon izgat engem ez a téma. Nagyon izgalmas. A kortizol szint a súly gyarapodással is kapcsolatban van. Ez egy másik összefüggés, ami ebben a kutatásban megtalálható. Jó, no, hát sajnos lejárt az időnk, visszaadom a szót Kasának. Nagyon izgalmas volt. Hát mi most már aztán függővé váltunk. Jövő héten folytatjuk a bulit. Mindig van, mit megosztak veletek. Jövő héten találkozunk. Sziasztok!